Sziasztok! Megjöttem munkából. Nagyon jól ment. Hanyan basztak meg? Ma csak 6-an, de így is sokat keresték. Hahó, figyeljetek, bazd meg, most mondok valamit. Ígyunk erre a kurva katára, aki nem is dolgozhatna jobb helyen, mint a prostik köz. Köszönöm szépen a magam és Zsuzsa nevében. Tényleg. Szeretnék leszopni egy nagy faszt. Nem akarsz egy kicsit leszopni? Én bármikor benne vagyok. Azt tudom, de már a Béla van felírva. És közben csalod a Józsit meg a Gézát. De ők ezt tudják. Akkor én ezt nem értem. Akkor nem szopsz le? Mondom, hogy a Béla jön. Akkor sietnem kéne, mert még a végén beköltözteted ide az összes Befejezted? Nem csak magamért csinálom. Nem? Persze, az élvezetért, az életért, a pénzért. Tudod mit? Értem, ne csináld. És ha jól tudom, Béla se kér a segítségedből. Most mi bajod van Fáj a velem? hülye seggem. Ezeket a szerencsétleneket lehet, hogy valamikor jó szétbasztad. De az én seggem nem bírta. Ők már megszokták. Az ő seggük már jobban kitágult, mint az enyém. Mert ők már tudnak valamit. Tudnak? És mi van azokkal, akiknek nagyon szűk az ánuszuk? Jó kis heteroszöveg. Neked ez a Béla szétbaszta a seggedet. Most pénzt adtál neki, és el is fogadta. A szopás 1000, a nyalás 2000, nagyon sok pénzt pazarolsz. Tudod mit? Szopjál le. Móni, te kurva, hol vagy? Mi a kurva anyádat csináltál te tegnap? Leszoptál egy faszt? Épp ma akartam elmondani. Na gyere, te rohadt kurva, most beverem a pofád. Most miért akarsz bántani? Viszont szeretném jóvá tenni. Az mivel, bazd meg? Leszopom a drákód. Persze, csak ha nem jelent neked gondot. Ne butáskodj. Épp javasolni akartam, hogy... De nem te mondtad, hogy utálod, hogyha szopnak. Még a gondolatától is írtózol. Majd egy hamburgerre gondolok. Csak nem gondolod, hogy kihagynám ma a szopószádat. Mondtam, ha szopni akarsz, számíthatsz rám. Kívánlak. De ha nem érsz rá, vagy nem áll fel, akkor... Móni, már megmondtam. Délután úgyis megszopattalak volna. Már megint tele van az acsim. Tudod, ezt ki kell adni magamból. Máskor is így csináltuk. Akkor gyerünk.